Sziasztok! Az én nevem Attila, és ma egy kicsit kényesebb témánk lesz, ami legalábbis minket magyarokat érzékenyen érint, és ez nem más, mint a trianoni békediktátum, és tudatosan nem neveztem békeszerződésnek. A mai videóban a szlovákok véleményét hallhatjuk, ami számomra egy újdonság, mert nem ismerem az ottani helyzetet pontosan, de fény derülhet sok mindenre. Egy kis dokumentumfilmben kérdezik meg újságírók az utca emberét, hogy hogyan látják a magyarokat és a magyar kultúrát a jelenben, a trianoni békediktátum után, mint újonnan született ország, vagyis Szlovákia, amelyet kivágtak a történelmi Magyarországból, és milyen szemmel látják a jelenleg kisebbségi helyzetben élő magyarokat, milyen az együttélés velük. Ha felkeltettem az érdeklődésedet, akkor nézd végig ezt a videót és osszad meg, mert így nagyon sok magyarhoz juthatnak el ezek az információk. Egy régebbi videóról van szó, amely eredeti változatának az elérhetőségét a videó leírásában fel fogom tüntetni, viszont szerintem a helyzet nem sokat változott. Akkor lássuk, milyen is a helyzete a magyar testvéreinknek Szlovákiában, és kíváncsi leszek, milyen dolgokat fogok találni, amelyek hasonlóak az elszakított területeken élő magyarok számára, vagyis milyen közös dolgaik vannak például a románokkal, akik ugyanúgy elszakították Erdélyt az anyaföldtől, és most itt is kisebbséggé vált a múltbeli többség. Itt beszélhetsz akárhogyan, angolul, németül, mindenhogyan, senki se fordul meg, de amikor elkezdünk magyarul beszélni, mindenki rám. Ezt a jelenséget Erdélyben is tapasztaltam, és nem pozitív élményként tudom leírni. Persze a Kárpátokon túli románok nálunk, azok nem szeretik, ha bármilyen nyelven is beszélsz, főleg ha nem értik. És a más nyelvet nem beszélő románok száma az nagyon nagy. Itt vagyunk Túrócz-Szentmártonban, az egykori Tatrabank épülete előtt, ahol 1918 őszén a szlovák értelmiség és elit kimondta azt, hogy a jövőt a történeti magyar állam keretein kívül képzeli el, és szeretne csatlakozni Csehszlovákiához. Ezért mi eljöttünk ugyanebbe a városba 102 évvel később, hogy megkérdezzük az utca emberét arról, hogy mit gondolnak a szlovák-magyar viszonyról, mit gondolnak a közös múltról, és egyáltalán hogyan vélekednek a mai magyarokról. Bolo to dobre, ten rozpad rakúsko-uhorskej monarchie, ale Maďari teraz na Slovensku si nemôžu sťažovať. Dobre, ani ich, ako my Slováci, neutláčame a sú tu spokojní. Môj starý otec žil vtedy, a to mi spomínal, ako sa učil po maďarsky, aj ma naučil, keď som bola dieťa, počítať po maďarsky. Je to tak? Myslím, že Veľké Uhorsko už nemalo byť. Veľké Uhorsko bolo kedysi dávno, a teraz sme Slovensko, slovenský štát. Ja som Slovák. Viete čo, ja vám zaspievam pesničku. Kolotoče opatráš Čechom a reš a rúbaj do krve po tej českej. Točte to do krve. Természetes dolog, hogy büszkék a saját szlovákságukra, ez mindenki joga. Azért érzek egy kis nacionalizmust a mondatokban. Maďari, Slováci, Poliaci, Češi, my musíme držať spolu. Kto brojí proti Maďarsku? Soros pojebaný. Nechceme konflikt. Ja mám moje sesternice sú vydaté za maďarských chlapcov dole. Žiadny problém. Ale nemusíme tu vytvárať konflikt. Strašne veľa zradcov. V Bratislave strašne veľa zradcov, ktorí kolaborujú s New World Order. Így van, árulóink nekünk is vannak bőven az anyaországban és Erdélyben is. Sok magyarul beszélő, de már nem magyarként viselkedő ember, aki köztünk él, és jó hallani, hogy vannak normálisak is a szlovákok közt, akik értik, hogy össze kellene tartanunk, mert van egy közös múlt, ahol együtt éltek ők is velünk évszázadokon át. Keď tak ideme, preberáme, tu sú Slovania. Maďari sa tu vrili a nepasujú a robia zle, pretože oni vedia, že sú v menšine, že tu je Slovania. Tak robia všetko preto naschvál, aby to proste oni víťazili. Veď tu je veľké Rusko. Keby sme boli sa spojili, tak ich vyšenieme, ich zatlačíme volakde do Turecka. Azt, amilyen mocskos gondolatai vannak ennek a néninek, ilyenek vannak nálunk is Erdélyben, és nem is kevesen. Každá menšina má svoje práva, tak tie strany im nefungujú. No. Troška ich sledujem. No. Ako pán Bugár odišiel, tak nefungujú tak, ako by mali. No a
keď sa zjednotia a budú si svoje tieto požiadavky do parlamentu, tak si svoje práva budú udržiavať. Nagyon elszomorít, hogy százalékos arányban, népességhez viszonyítva, Szlovákiában több a magyar, mint nálunk, és mégsem egyesülnek egy zászló alatt, egy gondolat alatt, amely a magyarságot felemelné. Sajnos az áruló gondolatok magvait elvetették a magyarság közt, és akkora szakadékok vannak a saját társadalmunkon belül, amihez hasonlóat nem találtam sehol az európai népek közt. Myslím, že sú trošku utlačaní a hlavne mne najviac prekáža to, že ja neviem maďarska, keď prídete dole na Dolniaky, sa nedohovoríte. Naši starí rodičia vedeli nemecky, maďarsky, tým to nerobilo problém. Tak my sme sa učili nemčinu v škole a jazyky, ale viete, maďarsky nás nikto neučil. Takže s tím je problém. Nagyon szimpatikus és őszinte ez a hölgy, és szerintem Erdélyben is kellene tanítsák a magyar nyelvet, már csak tiszteletből is a románoknak, és Szlovákiában is normális lenne, ha mindenki beszélné az országban élők nyelvét, ha erre lenne igény. Sajnos már Székelyföldön is egyre gyengül a magyarság, és ahol többségben is vannak, nem beszélik, nem tanulják a románok a magyar nyelvet, és ezért is kezd felbomlani a magyar fiatalság magyarságtudata, mert román zenét hallgatnak, és abból is a legalját. És román életmódot akarnak maguknak, ahol csak a pénz az Isten, és hogy kinek milyen van a fontos erkölcsi értékek nélkül. Talán a románok már nyugatiaknál is nyugatiabbak. Én komáromi vagyok máskülönben. Kávéházi zenét csináltunk sokáig, egészen majd 40 évig. Nekünk van klub, ez a magyar klub. Jártunk, már hányan voltunk ott, voltunk valami 26-an, és most már járunk oda csak valami 8-an. És ott volt a tánc, aztán még verseket mondtak, meg aztán ilyen mindenféle, aki tudott énekelt is, föllépések volt, de nagyon szép volt, de most már mindennek vége. Ja, most már senki se törődik senkivel, csak zavarják a pénzt, mindenki a pénzt. Amikor elkezdünk magyarul beszélni, mindenki ránk. Van olyan dolog, ez nem Somorja, meg Dunaszerdehely, de a megállónál beszélünk a barátommal, ezekkel mindenki ránk. Én is úgy neveltem a gyerekeket, hogy nem tudnak magyarul, mert nem is akartak beszélni magyarul. Nácsom je, hogy ez azt mondja, hogy anyák vagyunk, mindenki nekem azt mondja, hogy nem megyek ki Magyarországra sehova, ez volt a duma. Aztán amikor mentünk Pestre, atyát azt mondja, apu kérdezz be, hogy na, mondom, most ha tanultál volna, akkor látod, már tudnál beszélni, még tudnál. No dobre, no, akkor megmutogatta nekik, hogy mit akar, és megvette, nem probléma málo. Musíme to urobiť ako Maďari. Vieš, ako to majú Maďari urobené? Maďari berú všetkých obyvateľov v Maďarsku ako Maďarov. My sme dali viacej práv Maďarom. This card was played by people who wanted to destabilize Slovakia. Now they're trying it with gypsies. That's a new thing to damage Slovakia. Soros, ex-president Kiska, which was like a soldier of Soros. Now Čaputová, that's another soldier of Soros. They're playing card of gypsies. Before they played card of Hungarians, like, oh, Hungarians has a problem. They don't have enough rights. They need more rights. But that's all the same, like they're doing now in United States, destabilizing, putting blacks and whites against each other. Who's organizing them? Soros. Again. Sajnos a magyarság sorsa úgy tűnik nem túl fényes jövő előtt áll. És ezért így van a sok provokátor és a pénz a hibás. És a magyarok szisztematikus elnyomása, és mi, mint buta juhok, beálltunk a sorba. Ahol többségben vagyunk, ott mindenki másnak alkalmazkodnia kellene hozzánk. Zárójelbe, magyarul kellene beszélniük tiszteletből a befogadott többséggel szemben. Zárójel bezárva. És nem mi kellene eladjuk magunkat kis pénzért, amit szolgálatokért kapunk. Az integráció nagyon is működik. Amit a kommunizmus nem tudott megtörni, most a pénzközpontú világ megteszi, mert minden fiatallal elhitetik, hogy a pénz a fontos, a karrier és a sok-sok kacat, amire el lehet költeni a pénzt, és lassan levedlik magukról az identitásukat, és mássá válnak. Ha nem is teljesen, de a gyermekeik azok már mások lesznek.
presne túto tému sme aj minule riešili a hovorili sme o tom, že oni keď sa narodili tam a prídu bývať sem, tak prečo by proste sa, keď ich je viac, nemohli vzdelávať vo svojom jazyku. Bývajú tu, lebo tu chcú bývať, ale to, že rozprávajú iným jazykom, je to ich rozhodnutie. Ako nerieši? Fakt, že nie. Vôbec som sa s tým nestretla s touto nejakou problematikou, že by som mala problémy ja s nejakým Maďarom alebo Maďar so mnou. Bola som v Bešturové a tam boli tie maďarské nápisy, ale vždy tam boli aj slovenské, že nestretla som sa s tým, že by tam bolo, ale ďalej som za Šturovom už nebola, neviem. Proti Maďarom ja absolútne nič nemám. Sú to rovnako ľudia aj my, ako my. Akurát jedna vec sa mi nepáči, že ešte na Slovensku, keď som, tých Nových Zámkoch a týchto, že už tam je tá maďarčina skorej, ako tá slovenčina. Že keď sa pozrieme do celého sveta, tak vždy tá menšina sa musí prispôsobiť väčšine. Kicsit súnyi megközelítés, hogy nincsen bajom a magyarokkal, de szlovákul kellene, hogy beszéljenek. Ez ismerős, mert pont ez van Erdélyben is. Mennyire kell nekünk alkalmazkodni mindig? Ez egy nagyon zavaró kérdés kezd lenni, és szerintem mások is alkalmazkodhatnának a mi kultúrterünkben hozzánk, ha már egyenlőek vagyunk. És ha nem vagyunk egyenlőek, akkor b***szák meg, és kölcsönkenyér visszajár alapon ki kell azokat közösíteni, aki nem tisztel minket, ameddig elmennek jó távolra tőlünk. A oni toto nevedia pochopiť. Oni sú raz taký ten národ útočný a opanovať a toto. Oni to majú v sebe. A Slovania sú nie zlá rasa. Ako môžeme byť iní, keď tam sme obklopení takou krásou, prosím vás. Zdravím vám pod Kriváňom, rieka Belá. Proste všetky tieto prírodné veci, tie veľmi ovplyvňovali a Slovania majú to srdce otvorené. Maďarom to je jedno. Hmota. Je tak? Mám pravdu? Valami van abban, amit mond, hogy pénzcentrikussá váltunk, és ha egy szlovák, jó szívű néni mondja, akkor el kell hinni neki mindent, amit mond. De azért nem pont mindent. Nem egyszerű levonni hosszú távú konkrét következtetéseket egy kis videóból, de valamennyire sikerült bemutatni a realitást. És ami talán nem is lepett meg, az az, hogy mennyire elnyomják a magyarokat a keblünkön tartott farkasok, akik elraboltak sok-sok területet, amiért a mi őseink adták a vérüket. Lesz, és kell, mert a magyarságnak a fennmaradásához vissza kell jöjjenek területek, hogy egy részleges igazságként tudjuk megélni, és a remény megmaradjon. Sok mindenről beszélhetnék még ebben a témában, de lesz egy következő rész is, amelyben már a tanult emberek, vagyis történészek fogják megmondani szerintük mennyire is volt igazságos a békediktátum, és mennyire nem. Persze lesz néhány szavam ahhoz, amit mondanak, hisz ismertek, engem nem lehet elhallgattatni. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, ha még nem tetted volna meg, és osszad meg a barátaiddal, ismerőseiddel a videót, hogy minél több magyar szeme nyíljon ki, milyen világban is élünk. Kitartása 15 millió magyarnak bárhova is vitte őket az élet, a sors, mi egyek vagyunk szívben és lélekben, ameddig dobog még egy magyarnak a szíve, az igazságot akarjuk a hazánknak és a népünknek. Köszönöm, hogy megtekintetted a videót, a viszontlátásra, sziasztok!